Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Feltámadtam, és újból veled vagyok, halleluja. Rám tetted a kezedet, halleluja, halleluja. Uram, te megvizsgáltál és ismersz engem. Tudod, ha leülök és ha fölkelek. Láttad előre minden utamat. Csodálatos előttem a te tudásod. Feltámadtam, és újból veled vagyok, halleluja. Rám tetted a kezedet, halleluja, halleluja. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Ámen. Feltámadtam, és újból veled vagyok, halleluja. Rám tetted a kezedet, halleluja, halleluja. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Békesség veletek. És a te lelkeddel. Ünnepi örömmel köszöntöm a kedves testvéreket
társszékes egyházunkban, a feltámadás örömnapján, örömünnepén. Körülbelül fél órája vagyok Nyíregyházán. Több százszor hangzott el, feltámad Krisztus, valóban föltámadt. És ez nem csak azért van, mert itt ugye ez egy görög-katolikus köszönés, formula, és mivel itt együtt élünk, együtt lakunk, hanem azért is, mert ez nekünk is meggyőződésünk, és reményeim szerint átvett köszönésünk. Feltámad Krisztus. Ez örömünk forrása, örömünk oka, ezt ünnepeljük, mert ebben van a reménységünk is, hogy Jézus föltámadt, és vele együtt mindazok, akik hisznek benne, akik rábízzák az életüket. Megerősödve hitünkben kérjük az Urat, bocsássa meg bűneinket, és segítsen, hogy valóban úgy tudjunk élni, úgy tudjunk hinni, remélni, szeretni, ahogyan tőle tanultuk, és vele együtt járva majd egykor célba érkezzünk. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy alkalmas szívvel ünnepeljük az Úr szent titkait. A mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Ámen. Kyrie eleison. Kyrie
in terra pax hominibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, sustipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Könyörögjünk! Istenünk, a mai napon egyszülött fiad által legyőzted a halált, és kitártad előttünk az örökké valóság kapuját. Krisztus Urunk feltámadását ünnepelve kérünk, teremts újjá minket szent lelked erejével, hogy új életre támadjuk. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány az apostolok cselekedeteiből. Abban az időben Péter szólásra nyitotta ajkát, és ezeket mondta. Ti tudjátok, hogy mi minden történt Galileától egészen Júdeáig, attól kezdve, hogy János hirdette a keresztséget. Hogyan kente fel az Isten a názáreti Jézus Szentlélekkel és hatalommal. Ő pedig, ahol csak járt, jó tetteket vitt végbe, és meggyógyított minden ördögtől megszállottat, mert vele volt az Isten. Mi tanúi vagyunk mindannak, amit Júdea egész területén és Jeruzsálemben tett. Keresztre feszítették, de harmadnap feltámasztotta az Isten, és látható alakban megmutatta őt, ha nem is az egész népnek, de az Isten által előre kijelölt tanúknak, vagyis nekünk. Mi ettünk és ittunk vele, miután feltámadt a halálból.
És ő megparancsolta nekünk, hogy hirdessük a népnek, és tanúsítsuk, hogy ő az, akit az Isten az élők és holtak bírájául rendelt. Minden próféta tanúságot tesz arról, hogy aki hisz benne, elnyeri bűnei bocsánatát. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Ezt a napot az Úristen adta, örvendjünk és vigadjunk rajta. Ezt a napot az Úristen adta, örvendjünk és vigadjunk rajta. Adjatok hálát az Úrnak, mert jó, mivel irgalma örökké megmarad. Mondja Izrael háza, hogy jó az Isten, mivel irgalma örökké megmarad. Ezt a napot az Úristen adta, örvendjünk és vigadjunk rajta. Az Úr jobb keze erősnek bizonyult, az Úrnak jobbja fölemelt engem. Nem halok meg, hanem élek, és hirdetem az Úr nagy tetteit. Ezt a napot az Úristen adta, örvendjünk és vigadjunk rajta. A kő, melyet megvetettek az építők, íme az vált szeglet kővé. Mindezt az Úr vitte végbe, csodálatra méltó a mi szemünkben. Ezt a napot az Úristen adta, örvendjünk és vigadjunk rajta. Szent lecke Szent Pál apostolnak a kolosszaiekhez írt leveléből. Testvéreim, Krisztussal együtt ti is feltámadtatok. Keressétek tehát azt, ami odafönt van, ahol Krisztus ül az Isten jobbján. Az égiekre irányuljon figyelmetek, ne a földiekre, hiszen meghaltatok, és életetek Krisztussal az Istenben van elrejtve. Amikor azonban Krisztus, a mi életünk, újra megjelenik, vele együtt ti is megjelentek a dicsőségben. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Húsvét tiszta áldozatját a hívek áldva áldják. Bárány megváltja nyáját, és az ártatlan Krisztus már kiengeszteni értünk atyát. Élet itt a halállal, megvéd csoda csatával, a hold életvezér, ma Úr és él. Mária szent asszony, mondd, mit láttál utadon, az élő Krisztusnak sírját. A fölkentnek láttam glóriáját, angyali tanukat
szenvedőt és gyolcsokat. Feltámadt reményem Krisztus, Galileába elétek indult. Tudjuk, Krisztus feltámadott, és diadalmas, ó győztes királyunk, légy irgalmas. Krisztus feltámad minden nagy kínjából, ezen mi is örüljünk, Krisztus legyen reményünk, kérjelej szól. Amen. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Adjatok hálát az Úrnak, mert jó, mivel irgalma örökké megmarad. Alleluja, alleluja, alleluja. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent János könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! A hét első napján kora reggel, amikor még sötét volt, Mária Magdolna kiment a sírhoz. Odaérve látta, hogy a követ elmozdították a sírtól. Erre elfutott Simon Péterhez és a másik tanítványhoz, akit Jézus szeretett, és hírül adta nekik: elvitték az Urat a sírból, és nem tudom, hova tették. Péter és a másik tanítvány elindult, és a sírhoz sietett. Futottak mind a ketten, de a másik tanítvány gyorsabban futott, mint Péter, és hamarabb ért a sírhoz. Benézett, és látta az otthagyott gyolcsleplet, de nem ment be. Közben odaért Simon Péter is. Ő is látta az otthagyott lepleket és a kendőt, amely Jézus fejét takartam. Ez nem volt együtt a leplekkel, hanem külön feküdt összehajtva egy helyen. Akkor bement a másik tanítvány is, aki először ért a sírhoz. Látta mindezt és hitt. Addig ugyanis még nem értették meg, hogy Jézusnak fel kellett támadnia a halálból.
Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Krisztusban szeretett testvéreim, nagypénteken Szent János evangélista szerinti passiót hallottuk, és így fejeződik be, hogy ahol Jézust keresztre feszítették, ott volt egy kert, és a kertben egy sír, amelyben még senkit nem temettek, és mivel készület napja volt, oda temették Jézust. És akkor is már megemlítettem ezt a gondolatot, hogy a történet is egy kertben kezdődött. Miféle történet? Hát a történet, az ember története. A teremtésben, amikor az Isten megteremtette Ádámot és Évát, és az édenkertbe helyezte, és ott az esti szellőben, el tudjuk képzelni, ott sétálgatott az Isten. Barátja volt Ádámnak és Évának, barátja volt az embernek. És a bűnbeesés után, mivel az ember elszakadt, sőt így is fogalmazhatunk, elszakította magát Istentől, mert azt gondolta, hogy ha a saját feje után megy, akkor boldog lesz. Isten tőle távol nem tud boldogságot adni, mert az ott nincsen. Ha eltávolodott az ember, akkor kikerült az édenkertből. És a történet, ahogy hallottuk a mai evangéliumban, Jézus kereszthalála után a harmadnapon, nem az esti szellőben, hanem hajnalban teljesedik be. Az Isten ismét elkezd sétálni a kertben, és találkozik az asszonyokkal. Találkozik Mária Magdolnával, aki először azt gondolja, hogy a kertész az, és amikor Jézus néven szólítja, akkor fölismeri. Ott a kertben futkároznak az apostolok, megtartják a hajnali futóversenyt, húsvét vasárnap hajnalán. A fiatalabb a győztes, természetesen, de micsoda tisztelet van benne. Nem megy be az üres sírba, megvárja az idősebbet, Pétert. Igen,
Ott van az üres sír, ott van a tapasztalat, és erről különféle megközelítéssel gondolkodnak az emberek. Mária Magdolna azt mondja, később elvitték az Urat a sírból, és nem tudom, hová tették. Péter, aki oda megy, látja a lepleket, látja az üres sírt, elgondolkodik, és aztán hazamegy. De János, ez a fiatal ember, a sportverseny győztese, ő látta és hitt. Mi volt a különbség a három szereplő között? Mária Magdolna rajongásig szerette Jézust. Hajnalban kiment a sírhoz, és ott sírdogálni akart, meg befejezni, hogy rendesen el legyen temetve. Péter azt mondja Jézusnak még az utolsó vacsorán, én úgy szeretlek, ha meg is kell halnom érted, én soha nem hagylak el, Péter. Mielőtt a kakas megszólal, 3-szor is megtagadsz. Mind a ketten szerették Jézust. János miből indult ki? Hogy ő a szeretett tanítvány. Ő abból indult ki, hogy őt szereti Jézus. Ha mi is életünkben abból indulnánk ki minden élethelyzetben, hogy engem szeret Jézus, egészen másként viszonyulnánk a dolgainkhoz. Egészen másként viszonyulnánk a hithez, a földi életünkhöz, a politikához, a gazdasághoz, és mindenféle máshoz, az emberi kapcsolatainkhoz, hogy úgy tekintenénk magunkra, hogy engem szeret Jézus, és ez a szeretet engem átformál, átalakít, és már én is csak az ő szeretetével tudok szeretni. És meglátnám a másik emberben, hogy ott van az Isten. Amikor Jézus megmossa a tanítványai lábát nagy csütörtökön, ott az utolsó vacsorán, és a Teremtő Isten fölfelé néz a teremtményre, nem azért hajol le előttük, és mossa meg lábukat, mert az apostolok olyan hatalmasok lettek volna, hanem azért, mert meglátta bennük az Atya arcát. Meg tudjuk-e látni mi egymásban az Atya arcát? Mennyire tudjuk értékelni az embereket érdekeink szerint, és nem az szerint, hogy meghalt érte a mi Urunk Jézus Krisztus. És föltámadott, és folytatja a történetet, mert most is ott sétál a kertben, az életünk terén. És azt akarja, hogy találkozzunk vele, azt akarja, hogy ismerjük föl. Föl tudjuk-e ismerni? Meg tudjuk-e látni? Ez a kérdés. Sajnos a mai világunk nagyon távoli Istentől. És távol keresi a boldogságot. És ahogy mondtam, Isten magától távol nem tud boldogságot adni. Tékozoljuk a földet, tékozoljuk a világot, tékozoljuk az életünket, mint a tékozló fiú, lelépünk az Atya oldaláról, az Isten oldaláról, és egy Istentől távoli országba megyünk. És Istentől távol minden üres, minden sivár.
az egzotikus utazás, az élvezet, a gyönyör, minden, a gazdagság, a kényelem, minden sivár az Isten nélkül. Azért jött el Jézus Krisztus, azért küldte el egyszülött fiát a mennyei Atya, hogy rádöbbenjünk erre, hogy csak a szeretet tesz boldoggá, és a szeretet áldozattal jár. Merre felé mutat szeretetünk iránya? Ha azt tudom, hogy engem szeret az Isten, és meghalt értem az ő egyszülött fia, és föltámadt, akkor, ha ebben hiszek, vele együtt föltámadok. Ha nem, akkor is. A feltámadás az nem opció, nem választási lehetőség. Ha tetszik, ha nem. Ha hiszünk benne, ha nem. Ezt mondja az Úr, ezt írja a Szentírás, hogy aki hisz és jót cselekszik, vagyis fölismeri embertársában az Istent, amit egynek tesztek, azt nekem teszitek. Aki jót cselekszik, feltámad és üdvözül, aki rosszat, feltámad és elkárhozik. Ez a két lehetőség van. Rajtunk áll, rajtunk múlik, hogy melyiket választjuk. Hogyha igazán elhisszük, hogy a földi élet vége az nem a mindennek vége. Hogy Jézus Krisztus feltámadása a mi feltámadásunk is. Hogy megnyílt az örök élet, hogy megnyílt újra az Éden kapuja. A feltámadás az nem egy 2000 évvel ezelőtti szép történet, amire úgy visszaemlékezünk, aztán összejövünk néha a templomba, megemlékezünk arról az eseményről, eszünk jókat, olyan finomakat, hozták a pászka kosarakat, majd a mise végén megáldjuk. Ez is fontos. De a feltámadás eseménye ezen túlmutat. Azt jelenti számunkra, hogy Isten ma is tud reményt adni a reménytelenségben. Ma is tud adni megbocsátást a bűnösnek. Ma is irgalmas szeretettel szeret mindenkit. Igen, van értelme az életnek minden élethelyzetben. Ezt a reményt, ezt a jóságot, ezt a szeretetet, ezt tanulhatjuk meg Urunk Jézus Krisztustól, aki ma is él. Mert abban hiszünk, hogy ma is él, mert feltámadt, és amikor fölment a mennybe, akkor nem nyugdíjba ment, és nem elhagyott bennünket, hanem úgy ment el, hogy itt maradt. Hogy velünk van minden nap a világ végéig, mert ezt ígérte. És hogyan van jelen? Hát a másik emberben, az imádságainkban, és mindenképpen a szívünk tágasságában. A külső világ sivár, Isten nélkül, a belső világunk tágas, ha bennünk lakik az Isten. Ez a mai ünnep segítsen bennünket, hogy egyre inkább felfogjuk, megértsük, hogy miért is a feltámadás a hitünknek az alapja. Hogy miért is Jézus Krisztus a mi megváltónk. És hogy hogyan tanulhatunk meg tőle élni, szeretni, megbocsátani, ránézni a másik emberre, rendezni a kapcsolatainkat, hogyan tudunk élni itt a Földön, már itt a Földön úgy, mint azok, akiknek örök életük van, megkezdett örök életünk van. Hát segítsen bennünket a feltámadott Úr mindehhez, hogy megerősödjünk hitünkben, reményünkben, szeretetünkben, és úgy tudjunk ünnepelni,
hogy életünk minden napja ünnep legyen, a szeretet, az öröm, a béke, a jóság ünnepe. Amen. Hiszek az egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született az idő kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől, született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától, és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kínhalált szenvedett és eltemették. Harmadnapra feltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a próféták szavával. Hiszek az egy, szent, katolikus és apostoli anyaszent egyházban, vallom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára, várom a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Testvéreim, Krisztus feltámadott, ő a kezdet és a vég, a szent, erős és halhatatlan Isten, általa terjesszük kéréseinket mennyei Atyánk elé. Tartsd meg, Urunk, húsvéti szent örömben Szent Atyánkat, lelkipásztorainkat és hívő népedet. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Legyen velünk, édes hazánkkal és az egész világgal a te békéd. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Szítsd fel a keresztség kegyelmét mindnyájunkban, akik a keresztvízben meghaltunk a bűnnek és feltámadtunk az új életre. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Feltámadásod győzelme bátorítsa a betegeket, az öregeket és a szenvedőket. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! A halálon aratott diadalod juttassa el meghalt testvéreinket a feltámadás dicsőségére. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Mindenható örök Isten, újjászületünk egyször fiat halálában és feltámadásával, te nyisd ránk kegyesen és engedd, hogy második eljövetelének dicsőségében is részt Krisztus. Amen. Dicsőség, szent áldás, tisztesség, a föltámadt Úrnak, húsvéti báránynak. Dicsőség, szent áldás, tisztesség, halál és élet harcra szállt, meghalván
életharcra szállt. Mit láttál, Szent Asszony a sírnál? Sírnak ürességét, Krisztus dicsőségét. Mit láttál, Szent Asszony a sírnál? Fényes nap, uratta ékes nap, Isten adta nékünk, azért örvendezzünk. Fényes nap, uratta ékes nap. Dicsőség, szent áldás, tisztesség a föltámadt Úrnak, húsvéti báránynak. Dicsőség, szent áldás, tisztesség. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Angyaszent Egyház javára. Urunk Istenünk, újongó húsvéti örömmel ajánljuk fel áldozatunkat, amely által egyházad csodálatosan újjászületik és növekszik, Krisztus, a mi Urunk által. Ámen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Fölemeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy minden időben magasztaljunk, Urunk, téged, de különösen ezen a szent ünnepen, midőn áldozattá lett értünk Krisztus, a húsvéti bárány. Mert ő az igazi bárány, aki elvette a világ bűneit, halálunkat halálával megtörte, és feltámadásával új életet szerzett nékünk. A húsvéti öröm ezért kiárad az egész földre, a nagy világ örvendezve újjon,
A mennyei erők és az angyali hatalmak dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül éneklik. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Plini sunt cieli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Leó pápánkkal, Ferenc püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból.
Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Ha Krisztussal feltámadtunk, Isten gyermekei vagyunk, és nagy bizalommal így merünk imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait: békesség nektek. Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Amen. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
vére, őrizzen meg engem az örök életre. Békességet hagyok rátok, halleluja! Az én békémet adom nektek, halleluja! Békességet hagyok rátok, halleluja! Az én békémet adom nektek, halleluja! Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Az Úr jobbja győzelmet szerzett, az Úr jobbja felmagasztalt engem. Az Úr jobbja győzelmet szerzett. Békességet hagyok rátok, alleluja! Az én békémet adom nektek, alleluja! Győzelemről énekeljen napkelet és napnyugat. Millió szív összecsengjen, magasztalja az Urat. Krisztus újra földre szállott, vándorlásunk társa lett, mert szerette a világot, kenyérszínbe rejtezett. Krisztus kenyér borszínében, Úr és Király a föld felett. Forrassz ennyi békességben minden népet s nemzetet. Egykor értünk testet öltött, kisgyermekként jött közénk. A keresztfán vére ömlött, váltságunknak béreként. Most az oltár Golgotáján újra itt a drága vér. Áldozatot Isten bárány, Krisztus teste a kenyér. Krisztus kenyér borszínében, Úr és királyok föld felett. Forrassz ennyi békességben minden népet s nemzetet. Zúgjon hát a hála ének, szálljon völgyön tengerem. A szeretet Isten
dicsőség és üdv legyen. Az egész föld legyen oltár, virág rajta a szívünk, minden dalunk zengő Zsoltár, tömén illat a hitünk. Krisztus kenyér bor színében, Úr és királyok föld felett, forrass ennyi békességben minden népet s nemzetet. Krisztus kenyér bor színében, Úr és királya föld felett, forrass ennyi békességben minden népet s nemzetet. Húsvéti bárányunk Krisztus feláldoztatott, alleluja! Üljünk tehát ünnepet a tisztaság és az igazság kovásztalan kenyerével, alleluja, alleluja! Könyörögjünk! Istenünk, örök jóságoddal oltalmazd egyházadat, hogy húsvét szent titkának ünneplése által megújulva eljusson a dicsőséges feltámadásra, Krisztus, a mi Urunk által. Ámen. Hálát adunk a jó Istennek, kedves testvérek, hogy az idén is megünnepelhettük az Úr feltámadását. Köszönjük Püspök atyának, hogy eljött, hogy velünk ünnepeljen. Köszönjük mindenkinek, aki hozzájárult az ünnephez, a templomtakarítóknak, díszítőknek, az adományozóknak, akik a Szent Sír világ díszítésére adományoztak. Köszönjük a zenei szolgálatot végző kántorainknak és kórusainknak, köszönjük a liturgikus szolgálatot végző testvéreknek. Valószínű, hogy egyikünket sem kell majd ma este ringatni, lehet, hogy Püspök atyát se, hogy el tudjunk aludni, de hát ez egy jól eső fáradtság, hiszen ugye ünnepeltünk, így köszönünk mindenkinek mindent. Holnap húsvét hétfőn is várunk szeretettel mindenkit vasárnapi miserenddel, és hát hirdetjük továbbra is az egyházközségi bált, most már lehet jegyet venni, április 18-án szombaton este lesz a Verba tanyán, 18 000 forint a belépőjegy, amely a vacsorát is magába foglalja. Továbbra is várjuk a felajánlásokat a tombola nyereményekre, amiket aztán ki tudunk sorsolni. Áldott húsvéti ünnepeket kívánunk mindenkinek. Ja, és a Pászka szentelés a szokásos módon lesz. Kérjük, hogy majd miután Püspök atyával kivonult az asszisztencia, mi is jöjjünk, és ott a templom előtti téren sorakozzunk fel két oldalra, és Püspök atya megáldja a húsvéti étkeket. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel.
Legyen áldott az Úr neve, most és mindörökké, az Úr a mi segítségünk. aki az eget és a földet alkotta. Áldjon meg titeket a mindenható Isten húsvét szent ünnepén, és védjen meg irgalmasan a gonosz cselvetéseitől és minden bűntől. Ámen. Amen. Ő, aki egyszülött fiának feltámadása által újjászült titeket az örök életre, töltsön el titeket a halhatatlanság minden ajándékával. Ámen. És ti, akik az Úr szenvedése szent időszakának elmúltával örömmel ülitek meg húsvét ünnepét, az ő kegyelmének segítségével jussatok el egykor a boldog örökkévalóságba. Amen. Amen. És a mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon le reátok és maradjon veletek mindenkor. Amen. A Szent Mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Alleluja, alleluja. Istennek legyen hála. Alleluja, alleluja. Édes
Krisztus feltámadott, halljátok meg, asszonyok, ki keletet hoztatok, többé már ne sírjatok, feltámad Krisztus. Krisztus feltámadott, új csodákat halljatok. Péter, János, fussatok, üres a sír nincsen ott, feltámad Krisztus. Krisztus feltámadott, szűnjetek már bánatot, ti is jobbá járjatok, feltámadást várjatok, feltámad Krisztus. Krisztus feltámadott, halál fején tapodott, égbe utat mutatott, tudom, hogy feltámadok, feltámad Krisztus. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Uram mi segítségünk, aki a szeget és a földet alkotta. Uram, hallgass meg könyörgésünket, könyörögjünk. Istenünk, az Egyiptomból való kiszabaduláskor azt parancsoltad népednek, Mózes szolgád által, hogy a mi Urunk Jézus Krisztus előképeként bárányt vágjon, és annak vérével kenje meg házának szemöldök fáját. Kérünk, áld meg és szenteld meg ezeket a húsételeket, amit mi, a te gyermekeid, a te dicsőségedre akarunk magunkhoz venni, a mi Urunk Jézus Krisztus feltámadásának emlékezetére, aki veled él és uralkodik mindörökkön örökké. Könyörögjünk! Kérünk, Istenünk, árasz ki áldásod, bőségét ezekre a tojás eledelekre, add, hogy üdvösséges tápláléka legyen a benned hívőknek, akik hálaadással veszik magukhoz a mi Urunk Jézus Krisztus feltámadásának emlékezetére, aki veled él és uralkodik mindörökkön örökké. Könyörögjünk! Urunk Jézus Krisztus, te vagy az angyalok eledele és az örök élet eledele. Kérünk, áld meg ezeket a húsvéti kalácsokat, amint megáldottad az 5 árpa kenyeret a pusztában. Add, hogy akik ebből hívő lélekkel fogyasztanak, azok testüknek erőt, lelküknek üdvösséget nyerjenek belőle, általad, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Könyörögjünk, kérünk, Urunk Istenünk, áld meg ezeket az ételeket és italukat, amelyeket tőled kaptunk, hogy az emberi nem fenntartására és üdvösségére szolgáljanak, szent neved segítségül hívására, adj testi erőt és oltalmat mindazoknak, akik ebből táplálkoznak Krisztus, ami Urunk által. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék
dicsértessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Föltámad Krisztus e napon, halleluja, hála legyen az Istennek, hogy minden ember vigadjon, halleluja, hála legyen az Istennek. Értünk halált kiszenvedett, halleluja, hála legyen az Istennek. Megváltott minden lelkeket, halleluja, hála legyen az Istennek. Menjnek királyné asszonya, vörös szép szűz, halleluja, mert két méhenben hordozni méltó voltál. Halleluja, amint megmondotta vala, föltámadott, halleluja, imád Istent, hogy lemossa bűneinket. Halleluja! Örülj és örvendes Szűz Mária, halleluja! Mert valóban feltámadott az Úr, halleluja! Könyörögjünk! Urunk Istenünk, ki szent fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak feltámadásával a világot megörvendeztetni méltóztattál. Add kérünk, hogy az ő szent anyja Szűz Mária által az örök élet örömeit elnyerjük, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Jó étvágyat kívánok mindenkinek, és áldott szép ünnepet a családban. Vigyázzanak egymásra, segítség, szeressék egymást. Az Úr legyen veletek. Legyen áldott az Úr neve. Most és mindörökké. Az Úr a mi segítségünk. Aki az eget és a földet alkotta. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. És ha megengednek még egy jó tanácsot, most ezekben a napokban a családi asztalnál hagyják ki a politikát, ne győzzék meg egymást, csak szeressék egymást. Dicsértessék a Jézus Krisztus!